Mit eszel? Nem? Igen. Mit eszel? És hogy majd szólja? Ügyes vagy. Nagyon ügyesen eszel, tényleg. Bizony, csudi ügyes vagy. Úgy, rácsáld meg szépen. Piciket harapjál, és rácsáld meg szépen. Nagyon ügyesen csinálod. Ügyes fiú vagy. Úgy, hamma, bizony. Hemme, hemme. Ne csapkodjad, hemme, hemme. Fincsi anya beiglie? Anya első beiglie, meg a tiéd is az első. Bizony. Nagyon tuti. Fincsi beigli, bizonyám. Piciket harapjál. Hát ez elindult. Ott van. Apa visszaadta. Gyere, csücs fel szépen. Szépen üldök vagyunk, nem szállunk még ki. Úgy szépen üldök. Úgy, ott a hemme. Hol a hemme? Tito Fincsi hemme, igaz? Úgy. Összeragadt a kezed. Úgy. Összeragadt. Mutasd csak meg, hogy milyen a kezed. Ne tudod bele a... Hát de mondjad apának, apa, ha egyszer összeragadt a kezem. Elnézést, anya. Semmi gond. Milyen jó, hogy pont most fogyott el a mosópor, így nincs bort se. Hát... Egyél szépen még, pocok. Nem? Hol a hemme? Na, nem a tányért fogjuk, mert attól félek egy kicsit. Nem? Hol a hemme? Hol a hemme, szívem? Adsz anyának hemmét? Nem. Nem kellett a tányér, jól van. Ott van akkor. Hegyé honnan, ennyi. Ott a hemme. Hemme. Hoppá. Így. A tányér a szék alatt. Az a biztos. Úgy, anya is úgy csinálta vele, de akkor még csak tészta volt. Bizony. Hemme. Összerakod, szívem? Szétesett a beigli, összerakod? Úgy, edd meg szépen. Osta! Osta! Úgy. Úgy, bizony. Úgyni. Nagyon ügyes vagy. Ne tapsolj! Apa se tapsol. Kilóg a szádból a hemme. Ott is van. Ott is van még hemme? Ó, ott is van egy csomó kicsi hemme. Bizony. Hemme pici szádba? Ott van, igen. Hopp, ez meg leesett, nem baj. Hemme be a szádba. Harapjad, nyuszó, harapjad. Jó, akkor dobáld le. Gyorsan el fog fogyni, pocok. Mazsola. Drága szívem. Jaj, ott a mazsola. Ügyes vagy. Ott a mazsola, hemme. Bizony, hemme mazsola. Úgy, most ne takarítsál, még egyél. Most még nem takarítunk, egyél. Nyuszó. Még nem takarítunk, szívem. Egyél, édesem. Ott van mazsola, ott is van mazsola, bizonyám. Ott is van mazsola, bizony. Ott a mazsola, nem az a másik a mazsola. Hopp, apa is elejtette. Hemme.
Ó, nagyon fincsi, igen. Nagyon fincsi, mondjad. Mondjad, nagyon fincsi. Bizony. Ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Igen, nagyon ügyes vagy. Bizony. Úgyni. Hoppá! Sok lesz. Ne tedd be az egészet, ám? Apa kéri szépen. Úgyni.